Egyre több ekoház épül a Balaton felvidéken. Zánkára látogattunk el, ahol mintaház kollekcióból választottak ki egy épületet. A mintaházat azért kedvelik, mert spórolhatunk az idővel, valamint a tervezési díjjal. Ekoházakkal bővül a Balaton felvidék. Zánkán építenek mintaházat hőszigetelt építési táblából. Ez a ház, ez egy tipustáv alapján készülő ház, aminek az a neve, hogy Balboa, a tipus neve. Milyen jellemzői vannak a mintaház kollekciónak, és hány darabból lehet választani ilyen típusok közül? Most körülbelül 20 darab mintaház körül lehet választani. 50-től 350 négyzetméterig, szinte bárki megtalálhatja magának legtökéletesebben hozzáillőt. Ami Zánkán jelen pillanatban épül, ez a Balboa nevezetű mintaház, ez egy 105 négyzetméteres emeletes házikó, szinte bármilyen telekre rárakható, mert nagyon aránylag alacsony az alapterülete, úgyhogy egy emeletes, egyszerű téglalap alakú. Mennyire lehet takarékoskodni így a tervezési díjjal, illetve az idővel, hogyha mintaház kollekcióból választunk? Itt mind a kettő nagyon fontos faktor. Az időnek a tekintetében elhúzódhat egy tervezés, egy építész tervezés akár egy évre is. Általános esetekben körülbelül fél évig szokott tartani. Amikor nagyon gyors és nagyon pontos elképzelései vannak a megrendelőknek, akkor szokott általában 3-4 hónapig tartani az építész tervezés. Költségben pedig ezt körülbelül 1 millió forintokban lehet mérni. Hőszigetelt építési táblák, ugye, és ezeket tehát előjártják a szerkezetnek, tehát a ház típusának megfelelően. Itt a helyszínen csak össze kell rakni. Ez itt hány négyzetméter? Ez itt, hát a külseit, ha nézzük, az olyan 75 plusz 75 a felső részek, ugye a hasznos tere az olyan 100-110 közt mozog a négyzetméter. Ez a faanyag is, ugye, amiből épül, ez fenntartható erdőgazdálkodásból származik, igen, tehát ezt, hogy ettől is környezetbarát. Igen, ezt köszönöm, hogy említi. Igen, ezt ahol gyártják a faanyagot, meg a OSB táblákat is, úgy gyártják, hogy amennyi erdőt kivágnak, annál többet kell telepíteni. Hulladék szempontjából? Hát hulladék szempontjából is nagyon jó, mert maga a ház még idáig felépül, meg még a tető is rámegy, gyakorlatilag egy marék hulladékból el van. Mert ugye úgy kapjuk meg minden centire méretre levágva, stb. Tehát itt nekünk nem kell fúrni, faragni semmit, és egy összefele. Tehát tetszik látni itt is, de gyakorlatilag nincs hulladék. Még az anyag van itt, ami még megy fel a házra. Most így az energia, meg a fa, meg egyéb építőanyag áremelkedése kapcsán mennyire éri meg építkezni, mennyire vágjanak bele az emberek új építésű házakba, konkrétan hőszigetelt építési táblából épült ekoházakba. Akinek szándéka van építkezni, vagy tőkéje van, hitelt tud felvenni, az én szerintem jobb, ha minél hamarabb belevág, mert nem fog jobban járni, ha sokat vár. Ezeket úgy építjük meg, hogy tehát ugye benne van be van építve a fűtési rendszer, a villany, nyilván minden, és ezekhez mindenképpen valamilyen megújuló energiát használunk, vagy napelemet, vagy hőszivattyút, vagy kinek ugye mi az elképzelése, mit szeretne jobban. Öt nap alatt értünk el odáig, hogy holnap ugye már mennek rá a szarufák, megy rá a tetőszerkezet, és akkor jövő héten már remélhetőleg megkapjuk a cserepet, az is megy rá. 3 hét alatt szinte elérjük azt, hogy úgy néz ki kívülről, mint egy ház. Már be lesz hőszigetelve, be lesznek a nyílászárók, maximum 4 hét, amikor már csak a belső munkák vannak. Az elkészült ekoházakhoz üvegteraszokat is lehet tervezni. Napjainkban fontos szempont, hogy jó hő és hangszigeteléssel épüljön egy ház, és hogy alacsony energiafelhasználással működjön.